Üdvözlöm Önöket, ez itt a Shoot Off magazin 9. adása. Mai adásunkban 2 Level 3-as versenyre is el fogunk látogatni. Az első egy szerbiai verseny lesz Belgrádban, a Delta Cup. A második egy ausztriai verseny Schattendorfba, a Burgenland kupa. Jó szórakozást kívánok Önöknek! Fifike és én már kényelembe is helyeztük magunkat, és nagy izgalommal várjuk, mi történik a Delta Cupon Belgrádban. Shoot Off. A 10. jubileumi Delta Cup lövésszám adatait és pályarajzait látjuk éppen. Ez egy nagyon-nagyon nagy lőtéren megrendezett Level 3-as verseny volt. Ez a lőtér egy katonai lőtér, tehát nagyon szigorúan védték. Viszonylag kuriózum ilyen katonai lőtéren a polgári lövészet. Előfordult itt aztán a rövid pályától a hosszúig minden, a technikástól az egészen egyszerűig is. A versenyzők 2 nap alatt lőtték meg a 20 pályát. Túl sok futkosos pályával a rendezők nem szolgáltak a lövőknek, viszonylag egy helyben állós, kicsi mozgástérrel rendelkező pályákat építettek. De ez mit sem vont le az értékéből a versenynek, hiszen azért mégiscsak egy Delta Cupról beszélünk, ahol nagyon-nagyon sokat kellett lőni, és természetesen felkészültnek kellett lenni a versenyzőknek. A részvételi arány nagyon-nagyon magas volt ezen a versenyen, annak ellenére, hogy Szerbiába nehéz a bejutás az Európai Unióból. Kiemelkedően nagy létszámú volt a Production Divízió, több mint 130-an mérték össze az erejüket. De természetesen a többi divízióban is magas volt a részvételi arány, senki nem panaszkodhat. A versenyzők egyértelműen a nagyon sok alfa lövésére koncentráltak, ez sokszor meg is látszott a megfeszült arcukon. Amikor azonban abba hagyták a lövést, abban a pillanatban mindenki mosolyra húzta a száját, hiszen egy fantasztikus verseny volt ez, nem véletlenül jutott el ez a versenysorozat a 10. állomásáig. Meg is érkeztünk Belgrádba, eléggé durva út után. Egy nappal korábban, mint hogy a verseny kezdődik, most itt vagyunk már egyébként a lőtéren, és egy regisztráción és egy gunchecken fogunk átesni. Ugye a prodos versenyzőknek most megnézik az elsütésének az erejét, az én standard fegyveremet pedig beteszik a standard dobozba, és megnézik, hogy egyáltalán befér-e. Ha minden igaz, akkor a mai nap folyamán elintézzük azt, hogy a holnapi reggel teljesen simán el tudjon kezdődni, és egy fantasztikus hétvégét tudjunk tölteni itt a Delta Cupon Belgrádba. Hát elérkezett ez a szombat reggel is, megérkeztünk a Delta Cupnak a helyszínére, Belgrádban vagyunk, itt látszik a lőtérnek a kiosztása, mi kezdünk az 1-es, 2-es stage-en a második squaddal, ha minden igaz, most megyünk és szépen körbenézünk, hogy egyáltalán ezen a lőtéren milyen szép és jó lőcsatornákat rendeztek be nekünk. A 2 naposra tervezett Delta Cup első napjának felén vagyunk túl, és az ebédszünet kezdeténél leszakadt a belgrádi ég. A 10-es pályára várunk, és most mindjárt megkérdezek pár embert, hogy lelkileg hogyan tudják elviselni ezt a szörnyű állapotot, hogy esik az eső. Lelkileg mennyire visel meg téged most ez az egész? Egyrészt a mai nap, meg most, hogy leszakadt az ég. Semennyire. Van-e más olyan hozzáfűzni valód, amelyet a nézők esetleg mondjuk a fülükben zsongva tovább építhetik az elméjüket?
Persze, sziasztok, minden legnagyobb rendben van, leszakadt az ég, itt vagyunk Szerbiában, egy belgrádi lőtéren, a Delta kupán. Egyébként maga a verseny nagyon jó, akkora ez a lőtér, mint a frankfurti repülőtér, úgyhogy ha valamit véletlenül a kocsiba felejtettünk, az alapból egy félmaraton, de egyébként minden tök jó. Egész idáig jártuk az Ábellal az esőtánc reciprokát, nem jött össze. Szakad az eső, reméljük minél hamarabb eláll, ettől függetlenül meg fogjuk tudni lőni. Tehát biztos, hogy ez a verseny nem lesz lefújva, innen addig nem megyünk el, amíg itt a pályákat meg nem lőjük. Mivel ez egy óriási lőtér, hogy az előbb is mondtam, itt majdnem minden cél jóval távolabb van, mint általában az európai lőtereken lévő célok, úgyhogy kicsit ezért nehezebb. Tehát jobban rá kell koncentrálni egy-egy lövésre. Pontosan. Ábel! Lelkileg vagyok kíváncsi rád most ma, mert a fizikai valód nem nagyon van jelen. A lelked, hogy éli meg ezt a mai napot? Hát én lelkileg rendben vagyok, én nagyon szeretnék lőni, csak kicsit lassabban lövünk, mint ahogy azt szeretném. Tehát, hogy nagyjából 1 óra alatt sikerül egy pályát meglőni, ami egy kicsit fárasztó. Úgyhogy ha lelkiekben nézzük, akkor erre kéne próbálni átállni, hogy ezt elfogadjuk, hogy ez már jobb nem lesz, de ezen kívül, ahogy Laci is elmondta, nagyon jók a pályák, tehát hogy van benne kihívás, meg tényleg távoliabbak a célok, rá kell koncentrálni, tehát itt nem csak odáll az ember, belehúz 2-t és szalad tovább, hanem át kell gondolni, mert egész változatos közeli távoli célok váltják egymást. Úgyhogy ha nem lenne ez az eső, meg nem lenne ilyen rengeteg ember egy squadban, akkor lehet, hogy még élvezhetőbb lenne, de hát ezen most már nem tudunk segíteni. És orvosilag, mivel te orvos vagy, van-e valami megoldása arra, hogy kiiktassunk embereket? Kiiktassunk embereket? Hát bár itt a squadból, hogy kevesebben legyünk. Squadból biztos van, csak hát inkább mindenkit arra ösztönzök, hogy jó gyorsan lőjen meg a pályát előttem, és mi is jó gyorsan lőjük meg, és haladjunk. Jó, tehát akkor magyarul tulajdonképpen jól érzed magadat, ennyi. Persze, és szerintem jól is teljesítünk eddig, csak ez a hátulütője az ilyen nagy, sok pályás, sok versenyzős versenyeknek. Ezt is el kell fogadni és alkalmazkodni. Fer Sándort megtaláltuk, éppen pihen, de mi most megzavartuk pihenésével. Sanyikám, mindenkitől eddig azt kérdeztem, hogy lelkileg hogyan visel meg téged ez az eső, mert ugye most így ebédszünetre leszakadt az ég. Ebédszünet, még tegnap is le volt szakad az ég, nem jó, nem szeressük. De tegnap te nem lőttél? Nem, én csak néztem az esőt, nem is tudtak volna rávenni. Oké, tehát akkor téged egyáltalán nem visel meg ez az egész körülmény. Immunis vízálló vagyok, impregnáltam magam. És akkor minden úgy megy, ahogy te szeretnéd, vagy nem? Ahogy megy akkor a mai nap, akkor mesélj róla. Nem mondhatom el, mert akkor menedzserem. Erzsit, kérdezzük, milyen volt a mai napod eddig? Kellemes, kár, hogy megszakította ez a kis eső, meg ebédszünet. Inkább lőttünk volna tovább, és akkor kikerüljük talán az esőt, a délutáni esőt. És hogy ment a mai nap eddig? Hát olyan manósan. És mit szeretnél, hogy hogyan menjen tovább a nap? Hát ennél mindenféleképpen egy kicsit jobban, mert mindig többet és többet szeretnék, de ez nem mindig sikerül. Akarsz-e valamit változtatni, gyorsulni, lassulni? Mindenféleképpen gyorsulni kéne, pont erről beszélgettünk az imént, kicsit több kondi, kicsit több bátorság. Ennyi? Ennyi, igen. Jó. Meg 6 liter kávé. Igen, kávé, köszönöm a gyermeknek. Ma ő a napfényt mondja. Mármint, hogy kaptál kávét? Igen, hogy elsétált a 8 kilométerre lejövő büfébe, és betegen is hozott egy kávét. Szegedi Cukrászmárktól azt fogjuk kérdezni, hogy miért Szamóca az ő neve. Szerbusztok! Örülök, hogy ismét összefutunk, nem tudok olyan messzire menni, hogy ne találkozzak veled. Azért Szamóca a nevem, kérlek szépen, mert nagyon sokáig én voltam a Szamócás, aki a Szamóca cukrászda, és aztán a Szamócásból lett a Szamóca. Ennyi. Sose volt bece nevem, de ezt kaptam. Tök jó, végre ezt megtudtuk. Egyébként senki nem tudta eddig. Itt vagyunk kint Szerbiában, Belgrádban. Esett egy kis eső most így a nap felénél. Hogy érzed magad?
Én köszönöm, jól érzem magam, egyelőre tudom azt hozni, amit szeretnék, hogy mire lesz elég, ez most igazából nem érdekes. Próbáltuk meggyőzni itt a pályán a bírókat, hogy az eső előtt lőjük meg, hál' Istennek nem sikerült, mert így mire az ebédszünetnek vége, az esőnek is reméljük vége. A pályák hogyan tetszenek? Hogy vannak szerinted felépítve szakmailag? Jó pályák, nem nehéz pályák, IPSC pályák, lőhető pályák, dinamikusak, nem arról szól, hogy 100 méterre kell pontot lőni, hanem arról szól, hogy minél dinamikusabban, minél gyorsabban old meg a feladatot, és ugye, mint az IPSC-ben, minél pontosabban. Itt van a fiad is, neki hogy megy, mit látsz? Összeszedetten. Isten igazából azt mondom, hogy nem jött még úgy le pályáról, ahogy szokott, hogy fejben elgurult volna. Picit gyorsabban lő, mint ahogy tud, de hát majd reméljük a tudás megjön a lőteljesítményéhez. Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy a Delta Cup nektek egy nagyon jó családi hétvége. Igen, mondhatjuk azt, én nagyon szeretem ezt a Delta Cupot. Tavaly is nagyon jól esett, meg is nyertem, idén nem fogom, de maga a pályák azok jók. A család többi tagja ilyenkor hol van és miért nincs itt? A család többi tagjának egyéb olimpiai sportágakban való ténykedéssel van elfoglaltsága, miszerint... Mert hogy a lánya egyébként vízilabdázik. Kislányomnak sikerült országos bajnoki címet szerezni OB1 felnőtt nőiben, 13 éves kora ellenére, és hát most ugye a bajnokság végén jövő hétfőn ő már megy edzőtáborba. Nem gondolkoztok azon, hogy egy duatlont kéne neki tulajdonképpen művelnie, úszás és lövés? Az a baj, hogy akkor nem csak a medencébe, de a pályán is nagyon rommá verne minket. Elég nekünk így. Ez volt a kétnapos Delta Cupnak az első napja. A második napot holnap elkezdjük reggel korán. Ma elfáradtunk, ez egészen biztos. Szerintem mindenki boldog és örül annak, hogy egyáltalán itt lehetünk. Egy újabb friss vasárnapi reggelre ébredtünk, botrány rossz idővel, itt vagyunk kint a belgrádi lőtéren, és folytatjuk a Delta Cupot. Itt van az ST IPSC Team két jeles tagja, Pribila László és Molnár Ábel. Mik a mai tapasztalatok? Hogy érzitek magatokat? László? Ábel? Nagyon jól érezzük magunkat. Nehéz volt egy kicsit felvenni a ritmust a második napon, de ez már ilyen megszokott. Azt gondolom, hogy pont most arra értük be, hogy megvan az optimális egyensúly, hogy amennyire fáradtak vagyunk, vagy amennyi energiánk van, arra még kellően felkészülve tudunk felugrani a pályára és meglőni a pályákat. Úgyhogy reméljük ezt az utolsó 3 pályát még meg tudjuk így tartani, hogy ne valami nagy hiba most következzen be. Hallottuk, hogy voltak ma nagy szerencséid is. Igen, hozzád beszélek. Tehát hallottuk, hogy voltak nagyon nagy szerencséid is. Ennek ellenére hogy lősz a mai nap folyamán? Mindennek ellenére egész jól lövök ma is, meg tegnap is. Jól megy nekem szerencsére, úgyhogy szeretném ezt az utolsó 3 pályát, ahogy az Ábel mondta, nagyon koncentráltan és hiba nélkül meglőni. Ez nagyon sokat számít. Ilyenkor könnyen el tud gurulni egy gyógyszer, és az egészet ki lehet dobni a kukába. Ma reggeltől folyamatosan sütött a nap, tehát nem úgy, mint a nap, hogy esett. A kedv az mennyire jó, nem jó? A kedv az megtartott, ugyanúgy, mint tegnap. Tegnap is sokat sütött a nap. Köművesre. Mutassuk meg! Köművesre égtünk. Meg a Igazi kőművesek, mindenki szétégett. Szóval tehát akkor mondhatjuk azt, hogy a hangulata a verseny végére egész jó lett. Abszolút. Egész végig jó volt a hangulat. Szintén 3 pályája van Szegedi Márknak a mai napból, illetve az egész versenyből. A kérdés az, hogy a tegnapi rossz lelkiállapota az mára mennyire javult? Szerintem elkevertél valakivel. A tegnapi jó hangulata mennyire változott a mai nap folyamán? Köszönöm kérdésedet. Igazából próbálom megtartani. Fáradt vagyok, most már így a második nap közepénél.
és igazából az időjárás az, ami engem egy picit megvisel. Most ma kaptunk már napsütést, meg felhőt, és hát van meleg, meg pára, meg reggel ködbe jöttünk, tehát ennyi. Na jó, de azért olyan nagyon-nagyon változékony, mint tegnap az időjárás ma nem, tehát ma azért sütött a nap folyamatosan. Igen, és ezért van az, hogy ragadok már mindenhol, és már nagyon szeretném levenni magamról a meszt. Hát ha a nézők gondolom szeretnék, vedd le most a meszt. Inkább nem, mert nehéz visszaöltözni. Oké, na a tréfát félretérve van még három darab pálya. Neki esel, agyonlövöd, vagy szép óvatosan? Egyik sem, mint eddig. Tudatosan, pontosan, gyorsan, ennyi. Tipsi sem. Nálad a tudat hol van? Itt vagy? Nálam a tudat, megpróbálom azt hinni, hogy fönt van. Oké, tehát mondjuk azt, hogy egy tudatos versenyzővel, végre az első tudatos versenyzővel megcsináltuk az interjút. Sanyi, miért adtad fel a mai napra a versenyt? Nem feladtam a versenyt, hanem nincs működőképes fegyverem, az nem ugyanaz. Tehát műszaki probléma miatt adtad föl. Hát műszaki problémát nem tudok lőni. A feladás az nagyon nehéz egyébként? Nem, mert bemész a postára, becsomagolod és feladod, teljesen egyszerű. És egyébként, és most komolyan, tehát nem vérzik a szíved? Nem. Ez egy ilyen technikai sport. Autóversenyzőnek nem megy a kocsi, akkor ott áll a büfébe, aztán serezik. Ez nálam is megvolt. Milyen volt a mai napod? Egy kicsit vidámabbnak tűnsz, mint tegnap. Egy kicsit vidámabbnak, ha bár nehezen indult a mai nap, mert természetesen elkéstünk. Ezzel ugye nem mondok újdonságot. Engem ez egy kicsit fölstresszál, még nehezen kezelem a helyén, de most már minden oké. Én szeretek versenyezni, úgyhogy nyomjuk. Tehát akkor az első pályát kivéve mondhatjuk azt, hogy stressz nélkül végigtoltad a napot. Igen, igen. Jó, hát volt, amikor elvittek az ufók, és rossz helyre tettek vissza. Eltévedtem az egyik pályán, de ez benne van. Csak egy nagyon pici szösszenet, hogy egy picit lassan haladunk. Ugye nagy a squad, nagyok a squadok, sokan vagyunk, ezért egy picit sok a szünet a két... Kicsit vontatottabb maga a lövészet. Igen. Nagyon kevés mozgóval találkoztunk, ennek örültél? Megmondom őszintén, igen, ha bár 50%-ig örülök is neki, meg nem is, mert egy alfa mindegyikben benne volt, a másik az nem. Úgyhogy ezt kell javítani, hogy a második is vele találjon. Jövőre jössz? Nagyon szeretnék, nagyon. Shalom Harpent elkaptuk a 20 pályás Delta Cupon, az utolsó előtti stage-en. Most jöttél le az utolsó előtti pályákról, van még 2 egy hot range-be. Hogy érzed magadat? Milyen volt ez a verseny neked? Nekem nagyon jó volt a verseny. Örültem neki. Jó volt. Könnyű. Egyáltalán könnyű stage-ek voltak. Abszolút könnyű stage-ek voltak? Szerintem igen. Szerintem igen. Neked ment? Igen. Kevés mozgóval találkoztunk, ennek örültél? Igen. Persze, én azokat nem szeretem. Jó, azt csak mondom neked, hogy az legutolsó pályán van 2 darab mozgónk. Örülsz neki? Ne. Oké. A hangulat szerintem jó volt a squadban, te hogy érezted magad? Nagyon jó, nagyon jó. Otthon éreztem magamat. Szervezés? Minden rendben, minden jó van. Ja, mi a tervem még? Debrecenben leszek, majd jövök a Gekóra. Ott leszek. Két fantasztikus napot tölthettünk el Belgrádban, ez volt a Delta Cup, egy 20 pályás Level 3-as IPSC verseny. A versenyzők döntő többsége nagyon jól érezte magát, már amennyit mi láttunk belőle, de mi is nagyon jól éreztük magunkat. Jövőre biztos, hogy visszanézünk, és megnézzük, hogy milyen lesz a 2019-es verseny. Most, hogy végignéztük ezt a 2 napot Belgrádban a Delta Cupon,
Utazunk is rögtön el Béka barátommal Burgenlandba, a Burgenland kupára. Shoot off. A Schattendorfi lőtéren egy fantasztikus versenyt rendeztek, a Burgenland kupát, ez évről évre mindig egyre jobb és jobb versenyre sikeredik. A rendezők ugye a lőtér kialakításából fakadóan úgy oldották meg a gördülékeny ügyvitelt, hogy 4 squadot pörgettek egyszerre, 3-3 pályán, és gyakorlatilag forgó színpadként váltották egymást a squadok egy-egy ilyen 3-as szektorba. Nagyon ötletes pályákat hoztak össze az osztrákok. Nagy trükk ezen a lőtéren, hogy egy-egy pályát tulajdonképpen ketté osztanak, és 2 rövidebből áll össze, aztán tulajdonképpen egy, de mindig másképp kell meglőni, más a kezdőpozíció, és teljesen más jellegű mozgások jönnek így össze. Mindenki nagyon-nagyon élvezte a versenyt, az időjárás ugyan egy kicsit megtréfálta a versenyzőket, de ettől függetlenül mindenki vidáman tudott lőni. Érdekes módon egy csütörtöki napon érkeztünk meg Schattendorfba a Burgenland kupára. Nagyban készülődik már egyébként a lőtér a versenyre, de a nagy roham majd holnap után és vasárnap fog megérkezni. Mi most megnézzük, hogy a pályákat jól építették-e meg egy premeccsen. A mostani burgenlandi közvetítésünket úgy döntöttünk, hogy kicsit rendhagyó módon fogjuk összeszerkeszteni. Éppen ezért egész nap csak Pribila Lászlót fogjuk kérdezni 3 pályánként. Hogy érzed magadat? Hogy tetszik az egész? Szevasztok, irgalmatlan meleg van, nagyon jól érezzük magunkat. Az első pálya az egy 12 lövéses kis fincsi kezdés volt, 4 vassal, meg mennyi? 4 papírral, ugye ez 12. Egész jól sikerült, jól ment, el kellett dönteni, hogy jobb oldalt vagy bal oldalt kezdjük, bal oldalt túlságosan ki kellett dőlni ahhoz, hogy eltaláljuk a papírt, éppen ezért nem onnan kezdünk. Ezt tanították nekünk a nagyok, így is csináltuk, jól is sikerült. Aztán utána jött egy 24 lövéses pálya, ott csak papírok voltak, full alfára lőttem, ez azért nagyon jól néz ki. Majd megmutatom, hogy kell. Nagyon büszkék vagyunk Lacira, hogy lőtt egy full alfás pályát. Na jó, és a harmadik, a nagyon nehéz, a nagyon hosszú? Ritka az ilyen, a harmadik pedig egy 32 lövéses pálya volt, 16 darab papírcéllal, ott meg futni kellett, mint a megtáltosodott hercehurca. Ennyi. És hogy tetszik neked az, hogy itt a pályákat úgy építik át gyakorlatilag, hogy egyetlen egy darab léc átrakásával egy új pályát kapsz? Látszik, hogy nagyon nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy minél praktikusabbak legyenek a pálya megoldások is, meg a pálya építésnél is figyelme veszik ezt, hogy ne kelljen túl sokat dolgozni. Se a ragasztónak, se a pályabírónak, se senkinek, hogyha valamiféle átszervezést kell csinálni, akkor ne álljon meg fél órára a meccs, ez jó dolog. Milyen volt ez a 3 pálya? Hogy érezted magadat, és mik a tapasztalatok? Jól, szerencsére most van egy kis felhőnk, mert dögmeleg van, tehát azért 10 percenként egy fél liter, 1 liter víz, vagy valami üdítő simán lemegy. Irgalmatlan meleg van, nehéz így, de egyelőre meg vagyok elégedve. A pályákról volt megint 2 rövid, és volt előtte egy nagyon hosszú, egy nagyon cikcakkos és nagyon fifikás. Na, arról beszél a hosszúról, neked az hogy ment? Nekem is jól ment, mind a ketten jól lőttünk, láttam azt is te is, hogy lőtted. A végén volt 4 darab pici vas, ami messze is volt, na arra nagyon rákoncentráltunk mind a ketten, tök jól ment. Egyet lőttünk talán mellé, de azt hamar ki tudtuk javítani, hamar visszavettünk a gázból, aztán nem volt semmi gond. A 2 rövid pálya meg, az egyik olyan volt, hogy 3 papírra meg 3 vasra kellett lőni, hogy teljesen üres volt a fegyver, nekünk kellett összeszerelni, betározni, csőre tölteni, hátul megépítettek egy olyan érdekességet, hogy egy ilyen magas lesen álltunk, onnan indult az egész. Én úgy terveztem, hogy amerikai ninja leszek, és majd én meglövöm, és leugrom ezt az 5 lépcsőfokot, hát azért ez nem úgy megy éles fegyverrel a kezembe, pillanat alatt újra terveztem. Tehát mondhatjuk azt, hogy a biztonság szempontjából inkább elálltál a szándékot, hogy leugráljál, mint egy 3 méter magasból. Szó szerint, de úgy néz ki, jó döntés volt, mind a 2 rövid pályán full house lőttem, az idő is elfogadható volt, úgyhogy jó döntés volt.
A Burgenland kupának a kétharmadát meglőttünk. Laci újabb 3 pályán van túl, én is. Laci, ez a 3 pálya, na ez hogy tetszett most? Na ez nagyon jó volt. A Schattendorfi esőerdő megmutatta nekünk a fogafehérjét, elkezdett zuhogni az eső, egész idáig a füvet rágtuk, olyan melegünk volt, most meg az egyik pályát fel kellett függeszteni, kicsit meg lett kavarva, volt egy kis pauza, stb. De jó volt, 2 rövid pálya, meg egy közepes pálya volt itt mögöttünk ebbe a kis házikóba. Kaptam egy kis büntetőt is, ahol le kellett feküdni, ott lelógott a lábam, ami ugye tilos, nem szabad. Lacika meg is kapta a büntetését. Jó, de azért úgy látom, nem vagy elkenődve. Nem, de hogy is, attól függetlenül jól megy, most vár ránk még 3 darab pálya. Ha jól látom, a 3 legnehezebbet kaptuk meg utoljára. Mozog minden jobbról, balról, föntről le, úgyhogy... Az biztos, hogy továbbra is elmondhatjuk, hogy tetszik a verseny. Nagyon tetszik. A Burgenland kupa 12 pályáját ezen meg is lőttük, Laci is végzett, úgyhogy megint 3 pálya után megkérdezem, Laci, hogyan tetszett ez a 3 pálya, illetve az egész verseny hogy tetszett? Az utolsó 3 pálya volt a legnehezebb, a hosszú pályán látni fogjátok, 4 darab mozgó célunk is volt, az egy kicsit föladta a leckét, de meg volt mindenem, úgyhogy sőt az egész versenyen meg volt mindenem, minden céltáblát és minden vasat eltaláltam, büszke vagyok. Se piti, se miss. Így, ahogy mondod. És az egészében a versenyről mi a vélemény? Ez egy nagyon jó verseny, a Burgenland kupa mindig az év egyik legjobb level 3-as versenye, európai szinten, úgyhogy tök jól éreztük magunkat, most is kitettek magukért rendezők. Ez volt a 11. Burgenland kupa, jövőre egészen biztosan ellátogatunk, és bizonyára be fogunk számolni az egészről. Várj csak egy picit, még a rendezőt megkérdezzük. Grüß dich, Gerald. Also, ich hätte gerne Fragen. Ja. Wie hast du dich gefühlt? Hast du Pre-Match schon geschossen? Wie hast du Stages aufgebaut? Ist das die 11. Burgenland Cup? War das ein bisschen anders als früher oder gleich? Oder was kannst du dazu sagen? Ja, es ist wie gesagt der 11. Burgenland Cup, den wir veranstaltet haben. Ich veranstalte gerne einen internationalen Bewerb. Unser Verein unterstützt mich dabei sehr. Und wir versuchen, den Burgenland Cup, solange es geht, aufrechtzuerhalten und eben auch in den nächsten Jahren durchzuführen. Ich persönlich habe mich gut gefühlt beim Pre-Match. Es ist zwar sehr stressig, Matchdirektor zu sein, Range Master oder Range Officer zu machen und nebenbei zu schießen, aber im Großen und Ganzen bin ich sehr zufrieden mit meiner Leistung. Super. Wie viele Leute schießen? Also wie viele Leute kommen noch morgen und übermorgen? Insgesamt haben wir 225 Nennungen. Das Match war innerhalb von 10 Minuten ausgebucht, das ist sehr gefragt. Wir haben dann versucht, noch zusätzliche Startplätze zu schaffen, um auch den Schützen die Möglichkeit zu geben, die keinen Startplatz mehr bekommen haben, um noch an unserem Match teilzunehmen. Das ist ganz gut und danke dir und gratulieren wir. Dankeschön. Danke. Önök a Shoot Off magazin 9. adását látták. Reméljük, jól szórakoztak velünk ismételten. A viszontlátásra. Shoot Off.